Rohám! Bemutatom Tamina hercegnőt. Tass házasság útján kíván szövetséget kötni a népével. Apám, szeretném, ha beleegyeznél. Útjaim során még sosem láttam a tiédnél gyönyörűbb várost, hercegnő. Még gyönyörűbb volt, mielőtt a te barbár tevehajszoló hordát szétdulta. Látom, pompás királyné lesz belőled. Csakhogy Tassnak már így is van elég felesége. Te viszont, Dastan, talán kevesebb fölösleges kockázatot vállalsz, ha egy ilyen kincs vár a hálókamrádban. Tamina hercegnő a te első feleséged lesz.